Gyopáros Alpár kormánybiztos tájékoztatóját mutatjuk be a Magyar Falu programról. 2018 decemberében hozta meg a kormány azokat a döntéseit, amelyeknek révén egyrészt elindult a falusi útalap, ami mellékúthálózat fejlesztési programot jelent. 50 milliárd forint értékben újul meg az idei évben 430 kilométernyi mellékút, kifejezetten falvakat falvakkal vagy falvakat kisvárosokkal összekötő alacsonyabb rendű 3-4-5 személyű útszakaszokról beszélünk. Itt mindenféle tervezési és közbeszerzési munkákat végeztek az illetékesek az elmúlt hónapokban. Néhány napon belül a kivitelezés is elindul, azaz a munkagépek is felvonulnak. Ugye a választókörzetünkben itt két útszakasz érintett, a Szanyt, a Szélsárkányi úttal, 86-as úttal összekötő út egyik feléről beszélünk, illetve a hiányzó feléről, illetve a Kapuvártól Tőzeggyár-Major felé vezető útnak az első szakaszára, hiszen az egy nagyon hosszú út, ez egy 16-17 kilométeres útszakasz, nyilván szeretnénk annak is a végéig eljutni. A másrészt döntés született arról a programcsomagról, amelynek keretében pályázatok formájában fogunk támogatást nyújtani kis településeknek. Itt februárban jelentek meg az első pályázati kiírások, ott már meg is születtek a döntések. Két pályázati kiírásról beszélünk e tekintetben, önkormányzati tulajdonú, illetve egyházi közösségi terek kialakítása, illetve meglévő közösségi terek fejlesztéséről van szó. Itt megközelítőleg 1000 pályázó nyert, 900 valamennyi pályázó nyertes az országban. 13 milliárd forint értékben jutott támogatás ennek a megközelítőleg 1000 nyertes pályázónak. Ezen túl alapegészségügyi ellátást fejlesztését célzó pályázati kiírások jelentek meg még a tavasszal, valamint óvoda építés, illetve óvoda fejlesztési célzatú pályázat, és aztán a következő hetekben jelennek meg a következő pályázati kiírások a TOP keretében, de szintén a Magyar Falu programban bölcsődefejlesztési pályázat, valamint csapadékvízelvezetési pályázat, és aztán az azt követően a költségvetési forrásból finanszírozott további Magyar Falu program pályázatok, ilyenek, mint a falugondoki szolgálatok fejlesztése, polgármesteri hivatalok és faluházok, több funkciós faluházak fejlesztése, vagy éppenséggel belterületi utak, járdák fejlesztésére lehet majd pályázni a falvak részéről.